Na szevasztok, üdv mindenkinek újra. Ez az átszállás, ami május óta nem volt már a csatornámon, ilyen-olyan okokból kifolyólag, és most sem lesz igazi közlekedési magazin, hiszen csak egy témával foglalkozom, konkrétan megpróbálom megmutatni azt, hogy merre járnak a buszok itt a belvárosban, a Wellington belvárosában, hiszen nem tudnak a sétálóutcák miatt úgy egyenesen menni, ahogy annó régen, ezért egy igen kacskaringós útvonalat kell bejárniuk. Ezt próbálom valamennyire bemutatni, és aztán majd jövőre, 2019-ben lesznek rendes magazinok, rendes adások, ahol különböző témákat fogok feldolgozni. Addig is, amit találkozunk jövőre, tehát 2019 januárjában, várható alakkor, igen. De ezért gondolkodtam egy pillanatra, mert még nekem is nehéz feldolgozni, hogy mindjárt vége lesz 2018-as évnek. Szóval, amíg találkozunk 2019 januárjában, addig is mindenkinek kívánok kellemes karácsonyi ünnepeket és boldog új évet. És akkor menjünk a túránkra. Első helyszíne, úgymond a kiindulópont és a végpont is, ha úgy vesszük, hiszen minden busz ide érkezik és innen indul, ez a Wellingtoni busz végállomás, a Wellington Bus Interchange, amivel már sokszor tettem, amit és már láttatok olyan videót róla. Volt olyan videó is, amikor innen indultunk egy buszállattal. Most nem mutatom meg magát a buszállomást, különösebben, hiszen már eddig is. A deleget láthatok róla eddig is. Úgyhogy azt mondom el, hogy innen a buszok két irányba tudnak kimenni. Egészen konkrétan, illetve úgy van, hogy egy irányba tudnak kimenni, de onnan kettő irányozik majd egy idő után. Azt majd meg fogom mutatni. Viszont a túlpiság az benne, hogy megpróbálom megmutatni így a hátam mögött. Ott látszódik, igen, ott a buszok mögött, tehát ott látszódik, hogy van egy átjáró, ahol csak a buszok mehetnek át, tehát gyalogos forgalmat nincsen. Éppen ezért nem fogom tudni teljesen lekövetni azt az útvonalat, amit a buszok bejárnak, de ezen az átjáron keresztül mennek ki, illetve jönnek be, hát bizonyos buszok onnan jönnek be, de a buszok 99%-ában ott is megy ki. Ezen az átjáron, hogy aztán a belvárosba bejusson, mennyire megmutatom, hogy merre. Szóval, mint látható volt, a buszok ott mennek be, illetve itt jönnek ki, ugye nézőpont kérdése, de hát nem mindegyik busz érkezik innen, mert valamelyik ugye a város másik feléből, amonnét jön, viszont szinte mindegyik itt megy ki. Na, így talán közelebb vagyunk, bár még mindig nem tudok bemenni oda, ahol bejönnek vagy kijönnek a buszok, de mellette elmegyünk, és akkor utána megmutatom, hogy a másik oldalát is.
Mint az látható volt, a buszok, miután elkanyarodnak a Island City megállóról, ami a Suez Street-en van, egyenesen mennek tovább kifelé a városból, illetve hát a belvárosból egészen konkrétan, hiszen a belváros vége az ott van, mindjárt mutatom, tehát ott, ahol azok a plázi pálmafák vannak, az a belváros vége, ha úgy veszik. Viszont a visszafelé irány, ugye mivel ez egyirányú utca, tehát a visszafelé irány az erről jön, és arra megy tovább. Folyamatosan. Amelyre most a taxi fordul. Mi is arra megyünk tovább, hiszen arra vezet tovább a kör. Mondtam, arra mennek a buszok, mint a példa is mutatja. Az a Manchester irány, ugye Manchester felé arra megy a 100-as busz, és a többi olyan busz, ami nem megy ugye a Manchesterig, csak azon az útvonalon halad, ami Manchester felé megy. Viszont vannak buszok, amik ugye Amarról jönnek, ezen a vonalon, így, ugye? Ami Liverpool felől jön, vagy a Liverpool útirány felől, és akkor arra haladnak tovább, ott a busz megálló, amit mondtam, és ott a hídon túl pedig már ott van a buszállomás, tehát kvázi körbeértünk, illetve nem csak kvázi, hanem ténylegesen körbeértünk, csak most már nem megyek vissza a buszállomásra, hogy megmutassam, hogy tényleg körbeértünk. Szerintem ennyi elég is. Még búcsúzáról megmutatom a belvárosi sétányt. Ugye ez a sétáló utca bejárata, régen itt haladtak a buszok. Hiszen a busz megálló, vagyis a buszpályaudvar, az nem arra felé volt, hanem amarra, konkrétan a pláza helyén. No kérem, hát azt hiszem mindent megmutattam, ami érdekes lehetett.
remélem, hogy jó kis túra volt, jó kis kört mentünk. Ha tetszett, akkor nyugodtan nyomjatok egy lájkot. Esetleg fel is lehet iratkozni. És akkor, ha minden igaz, akkor januárban nem is olyan sokára találkozunk. Köszönöm a figyelmet, mindenkinek kellemes ünnepeket, szevasztok!